A Pharmanex olyan vállalat, amely a tudományon alapszik. Ez a szenvedélyünk és hivatásunk. Még ennél is fontosabb azonban, hogy mi abban hiszünk, hogy tudomány nélkül valódi értékkel bíró termékeket nem lehet kifejleszteni. Nem kávézacból jósolva készítünk egyedi termékeket, hanem inkább mérésekkel. Mi valódi tudományra építünk. A Pharmanex számít az iparág mércéjének. A Pharmanex a mérhető különbség. A Pharmanex tudomány iránti elkötelezettségének köszönhetően forradalmian új módszerekkel képes mérni a test antioxidáns szintjét. A Pharmanex biofotonscanner az első olyan eszköz, amely behatolás nélkül fény segítségével méri a bőr karotinoid antioxidáns szintjét. E technológia segítségével a Pharmanex fogyasztók az egyetlenek, akik képesek igazolni a naponta fogyasztott kiegészítők jótékony hatásait. Orvosként és kutatóként elmondhatom, hogy a táplálékkiegészítőkkel foglalkozó kutatások területén bizonyítékokkal rendelkezünk, hogy ezek valóban hatékonyak, hogy az ígéretnek megfelelő a hatásuk, vagyis valóban azt tartalmazzák, ami a címkére van írva. A Pharmanex pedig elkötelezte magát a két dolog mellett, és egy kardiológus számára könnyen észrevehető a kettő közötti kapcsolat hasznossága. Az Egyesült Államok első számú kutatásokkal foglalkozó egyetemén orvosok és fizikusok fejlesztették ki a biofotonscannert, ami a világ első Raman spektroszkópiát használó antioxidáns mérőeszköze. Ez a technológia már 50 éve rendelkezésre áll. Mindenféle kutatásra használjuk. Ez egy olyan csodálatos, különleges eszköz, amellyel tanulmányozhatjuk a karotinoidok molekula szerkezetét. Az újdonság pedig az, hogy fogták és újra tervezték ezt a technológiát, hogy behatolás nélkül könnyen, néhány perc leforgása alatt megmérhessék a bőr karotinoid szintjét. Szerintem a szkenner látványosan megváltoztatja azt a módot, ahogy az emberek az étrendjükről és az egészségükről vélekednek, mert ezzel az eszközzel könnyen kiértékelhetik az antioxidáns szintjüket. Ebben a Biophotonics szkennerben használtunk először lézert arra, hogy megmérjük a test karotinid antioxidáns szintjét. Eddig ezt senki sem próbálta. Beszéltünk olyan emberekkel, akik egész életükben az antioxidáns anyagcserék kutatásaival foglalkoztak, mint például dr. Packer, aki azt mondta, hogy ha rendelkezésére állt volna ez az eszköz 40 évvel ezelőtt, amikor a méréseket végezte, akkor a lehetőségek száma végtelen lett volna. Ez tényleg egy nagyon jelentős változás. A Pharmanex Biofotonics szkenner optikai jelek segítségével méri a karotinoid szintet az emberi bőrszövetben. A jelek beazonosítják a karotinoid egyedi szerkezetét. Ebből a szerkezet megállapítja a bőr karotinoid értékét, vagyis a BKS-t. A BKS érték következtetni enged a teljes test antioxidáns állapotára. A Pharmanex a kizárólagos tulajdonosa a szabadalmaztatott biofotoszkenner technológiát felhasználó eszköznek. Keresse a BKS hitelesítés pecsétjét a Pharmanex termékein, amely hitelesíti a bőr karotinoid számának növekedését. A szkennerrel izgalmas dolgok történnek mostanában. 2005. június 6-án a Pharmanexnek ítélték az amerikai üzleti díjat, a New York Cityben rendezett éves díjátadó ünnepségen. A New York Post az üzleti világ saját Oscar díjának nevezi a díjat. A leginnovatívabb vállalatnak járó díjat a Biofotonics szkenner miatt ítélték a Pharmanexnek. A szkennert továbbá bemutatták több tekintélyes konferencián is, többek között a New York-i Tudományos Akadémián, a Kaliforniai Oxigén Társaság, az Amerikai Táplálkozástudományi Társaság, a Gordon Kutatási Konferencia és az Amerikai Táplálkozástudományi Főiskola rendezvényein. Ma 4000 szkenner működik világszerte, és több mint 3 millió embert szkenneltek már. Most először mindenki könnyedén megmérhet egy fontos biológiai tényezőt. De nem csak az antioxidáns védelmét mérheti meg, hanem miközben látja a saját antioxidáns szintjének emelkedését, érezni is fogja a LifePak és a G3 erejét a saját testében. Most saját maga is meggyőződhet a LifePak és a G3 klinikailag már bebizonyított hatásairól. Sőt, annyira biztos vagyok abban, hogy ezek a termékek hatásosak, hogy pénzvisszafizetési garanciát vállalunk rájuk. Tehát szerezze be saját antioxidáns értékét, és használja a termékek bármelyikét. Mi pedig garantáljuk, hogy ez a szám növekedni fog.